A Haldorádó Kárbolyi család a 2014-es évben debütált, melyet már az első évben hatalmas figyelem és siker kísért. A tavalyi évben egy komoly ráncfelvalláson esett át az egész termékcsalád, szerettünk volna ezzel is igazodni a megváltozott igényekhez. Ebben a filmben szeretném bemutatni a termékcsalád legfiatalabb, legújabb tagját, de ne szaladjunk ennyire előre, először is nézzük meg, hogy most merre horgászunk éppen Barna Lajos barátommal. Lali, hány éve is horgászunk mi együtt? Hát legalább 15 éve. Volt egy pár érdekes kaland, meg Volt, nagyon sok. Lali több éve segíti a munkánkat forgatásunk alatt, de először szereplőként a legutóbbi filmünkben Sumbartavon, Horvátországban vállalt szerepet is, ott már együtt horgáztunk közösen, és úgy döntöttük, hogy a mostani filmünket is közösen készítjük el. Arról már nem is beszélve, hogy a film megjelenését követően a fórumban nagyon jó hozzászólások voltak, nagyon tetszett az embereknek Lali érces humora. Hát igen, köszönöm szépen. Jön, nem megy vissza, csak jön. Lehet, hogy valami 45-ös bakancs. Mondjuk az pont jó rám. Az éj királynője. Mi van, Dönci? Benézted a pop-upot? Igen, tudom, hogy ilyenkor furcsa. Éjszakának idején belevilágítanak a szemedbe. Jaj! Lali, ez jó helyen! Ennek jó ez a 3 sipka. Gyönyörű, hatalmas. Ez mint a telihold. Holdhal. Igen. Látod? Itt a szabadságod. Nagyon szépen köszönöm még egyszer. Hát az tényleg jó horgászat volt, az biztos. Kicsivel az idő is jobbnak ígérkezett, mint most. De mint gatyás volt még. Igen. De nekem mégis az a legkedvenc horgászatom a közelmúltból, amikor a Dunán voltunk nem olyan régen, emlékszel, mikor pontyozni mentünk? Nekem is. És első este kiszedtél egy ekkora amúrt. Mindig ez van, mindig te fogod a nagyobb halakat. De nem baj, örömmel szákolom neked a nagyobbnál nagyobb halakat. Visszaadhatnád egyszer-kétszer. Igyekszem majd. Na de térjünk is vissza a horgászatunkra. Ezúttal a Dunavalsányi Horgász Egyesület Egyesületi taván horgászunk, amely nagyon szimpatikus víz, mérete bő 18 hektár, nagyon szép halak élnek benne, többször jártam már itt. Egyszer próbáltuk a csapattal januárban, egy elég extrém pecát, az év első napjait töltöttük itt, és az is egy nagyon jó horgászat volt, egy több mint 17-es pontjal sikerült zárnom a horgásztúrát. Na, erről beszéltem az előbb. Hatalmas élmény januárban ilyen halakat kézben tartani. Amit érdemes még tudni erről a Kavicsbányatóról, hogy a medve roppant változatos, mélysége 4-6 méter között változik, patkákkal, pupokkal, és ezek között kell keresni a halakat. Mi azért is szeretjük ezt a tavat, a csodálatos halakon túl, hogy igazából extrém körülmények között is, mikor zordabb az időjárás, nyugodtan horgászhatunk, a fedett teraszról figyelemmel követhetjük felszereléseinket.
Gyorsan elrepült a délután, mire megtaláltuk a szerelékek helyeit. Még egy másfél óra is itt tök sötét lesz. Kíváncsi leszek, mit hoz ez a túra. Azt majd meglátjuk, egy biztos, ebben a filmben bemutatjuk az újdonságot, az új ízt, a triplexet. Sokat dolgoztunk azon, hogy a boili kínálatunk letisztuljon, és egy jól átlátható palettát kapjunk a végén, amely szinte minden víztípusra és helyzetre kínál majd megoldást. Eredendően nem szerettük volna ezt bővíteni, de a horgásztúráink alatt azért mindig próbálkozunk valami újjal, és sikerült találnunk egy olyan alapanyag és aroma kombinációt, amelyet nagyon széles tesztcsoportunk segítségével elég sok vízen próbáltuk az országba, sőt még az ország határon túl is, és egybehangzó véleménye volt a fiúknak a végén az, hogy ez bizony mindenképpen érdemes lenne kereskedelmi forgalomba hozni, mert annyira fogós. Így született meg a Triplex nevű csali család, amelyben 3 népszerű arománkat gyúrtuk egybe. Az első a nagyhal, a második a frankfurti kolbász, a harmadik pedig a fekete tintahal. Így van benne édes, halas és fűszeres összetevő is. Nagyon érdekes ez az aroma kombináció, de közelről megnézve a csalit, megszagolgatva, mind a 3 aroma nagyon jó kiérződik belőle, és pont ezért a megfelelő arányban keverve nagyon harmonikus keveréket képez. Ennek köszönhető, hogy az év szinte bármely szakában nagyon eredményes és hatásos csali, akár önmagában, vagy pedig mással kombinálva is. A triplex ízesítés elérhető a Kárt boili termékcsalád valamennyi változatában. Az első és legszembetűnőbb az a nagydobozos boili, ami a tavalyi évben változott. Ekkor változtattuk meg a méretét 20-ról 24 mm-re, és egy picit az alapjait is módosítottuk azért, hogy a megváltozott igényekhez igazítsuk. Így már akár elérhető vele az, hogy 48 vagy 72 óráig is folyamatosan vízben lehet tartani, anélkül, hogy feloldódna, vagy eltűnne, esetleg az apró halak kárt tennének benne. Atyavég! Ez aztán padlógász nyomott. És még nyom is. Gyere babám, hova sietsz? Túloldalon is csak víz van. Mondtam én. Leszáll az este, és megjön a halak étvágya. Nagyon erős hal, atyavég. Gyere közelebb. Én nem mehetek, már nagyon hideg a víz. Jó van, meg vagy. Biztos ilyen púpokon megakad a zsinór, vagy a rólom, vagy az egész szerelés. És az ember úgy érzi, hogy ez bizony valami víz alatti tankcsapda. Szépen elfüstölt, hallod? Ez padlógász nyomott. Még a nitrót is bekapcsolta. Szépen bólogat. Mint a Defer Columbia. Látod, én is tudom fogni az első halat. Nézd. Gyönyörű jószág. Itt meghúzom neked. De még nem akarja. Még van egy-két kör benne, mi? Látod, milyen tanástól? Egy helyben. Körbe. Tanástól, mint egy kis község. Ez az. Szuper. Nem rossz kezdés, meg vagyok elégedve. Ez gyönyörű. Ilyen nyitánt legszebb operákban se látni, vagy hallani. Remek kezdet. Mindig elbővülnek ezek a csodálatosan szép jószágok. Fantasztikus. Nagyon boldog vagyok. Ez egy csodálatos állat. Nagyon szép. És elsőre egy egyesületi vízből csodálatos. Ilyen hideg esős időjárásban. Úgy látom, ez a csali tetszeni fog a halaknak. Menj vissza a pajtásaidhoz, barátom! Jó utat, és remélem találkozunk még. Küldöm is vissza a bevetésre az én kis fegyverzetemet. Egy szem főzött Long Life Big Wafters balanszírozott boili. Ez jött be ennek az előző szépségnek is. Ezzel megütköztetem. Ez nagyon szuperül akadt az előbb is. Az etetőhajóba pedig teszek néhány szem egészet, illetve felezve is. Körülbelül ennyit. És a titkos szósz. Ez fogja nekem oda csalni a nagy pontyokat. Ó, de szép ez a boili.
És ez még nem minden, még a halak is szeretik. Éjszaka vaktában húzunk befelé, de azért mégse egészen, mert a zsinórokon megjelöltük a távolságokat zsinórjelölővel, és tudjuk, hogy milyen távolságra húzzuk be. Az irányt pedig a túlpart fénye adja. Ez az. Meg is érkezett. Ürítés. A megnövelt boilie méret megnövelt pop-upot is kívánt, ezért a dobozban helyet kapott most már egy 16-os és 20 mm-es golyó is. Még egy érdekesség, hogy ez a csali háromféle színben pompázik, fluorsárga, fluopiros és fekete színnel vonja magára a halak figyelmét. Még annyit szeretnék hozzátenni, hogy akinek tetszik ez a háromszínű triplex kivitel, annak egy nagyon széles szortiment áll a rendelkezésére, ugyanis elérhető a blendes családban, metód verzióban 8 és 10 mm-es méretben, ugye ott van a Big Carp a 12 és 14 mm-es méret, még itt van a nagy pop-up 16 és 20 mm-es méretben. Így 8-tól 20 mm-ig elég széles skálán lehet változtatni a csalik méretét. Végre nekem is megjött az első kapásom. Nem sokkal lali hala után. Ez is elég szigorú kapás volt. Szépen lassan jön is. Megpróbálom itt a zsinórok alatt áthúzni. Bejött az előtét zsinór. Szóval a hal a lábam előtt. Ez is elég jól küzd. Szerintem nem az apraja. Lali, szerintem gyerünk át oda megint szákolni. Könnyebb lesz mindig a magas oldalról. Meghoztam a lepkehárult. És tég előtt egyből 2 méter a víz szinte. Érthető, hogy nem akarnak följönni. Na, hát most mi van? Itt vagyunk a part mellett, most már gyere fel. Ott van. Ez is töves. Nem tudom, mit reggelizhetett. Azt én se, de arra volna tippem, hogy mit vacsorázott. Léci. Gyere. Van ott valami kalanc is. Kalancozott magával. Megvan, barátom, megvan. Megám bizony. Hát azért nem az a kategória, amit te fogtál, de így kezdetnek azért nem rossz. Nagyon szép hal ez. Csomagolt ki az ajándékod. Itt van. Még a 24-es Big Buck triplex csalit is visszahozta. Hálás típus. Valami zsinort is talált magával. Ez igen. Hát nekem elsőre ez a morcos tőpont jutott. Nagyon emlegeti a Bodnár tüskét. Szerintem nem örül neki, hogy itt ének éjjelén ki kellett jönni a partra egy pár fotó elejére. De mindjárt mehet is vissza. Egyszerűen 24-es triplex balanszírozott salit választott. Lefertőtlenítem itt a horogütette sebet vastagon. Láttam itt a sérülés rajta az uszonyokon. Érdemes erre is egy picit tenni. Gondolom ez a kolonc, amit cipelt, az okozta neki. Viszlát! Ami olyan gyorsan jött, olyan gyorsan ment is. Nem nagyon gondolkodott rajta, hogy merre van a hazafele vezető út. Nézzük tovább a salizóbojlikat. A Short Car Boilie Long Life Coated, azaz bevonatos főzött salizóbojlival folytatnám, amely egy 18 mm-es bevonatos boilie, ami kapott egy ilyen speciális panírt. Ennek fontos szerepe van a vízbeérés követően, hiszen szinte azonnal kifejti a hatását, így alkalmasabb a rövidebb ideig tartó gyors horgászatokhoz is, illetve a színe is nagyon sokat számít, jól kitűnik a többi etető boilie közül. Ez ám a kapás, ám szórakozott. Szépen elment balra, remélem vissza is jön. Tomikám, meglepetésszerűen megint fogtál valamit? Még nem, még neki a váljunk.
kezemben van az a csali, amit ezen a túrán is nagyon-nagyon szívesen használtunk. Ez a Carp Boilie Big Wafters, azaz balanszírozott főzött csalizóbojli. Azért kedvelem ezt a csalit, mert nagy mérete ellenére mégis könnyű. Ugyanis az összetejvői között parafa örlemény is található, amely kikönnyíti ezt a hatalmas golyót. Ezt a csalit kifejezetten ajánlom nagyhalhorgászok számára is, szelektív hatása miatt kiterjedt természetes vizeken is. Ó, mi van, az esőben megkívántad a boilit? Remek. Már megint akkor kell horgászni, amikor jó esik. Tamás, ismét egy vizes ponty. Igen, de nem csak ő lesz vizes, úgy érzem. Vizes horgász, vizes ponty. Micsoda párhuzam. Úgy látom, lehet hinni annak, hogy a 90% eséllyel jósolják az esőt. Na, nagyjából igen. Ha azt mondják, hogy esik, akkor esni is fog. Van benne erő. Nagyon komótos. Milyen jó színe van ennek a zsinórnak ebben a szürkületes időben. Nagyon látványosan mutatja, hogy merre jár a malkasztott hal. Nem csak éjjel segítség, hanem nappal is. Kontrasztos, az biztos. Halakat viszont biztos, hogy nem zavarja szerintem. Ott van a végén több mint 10 méter áttetsző líder, csak az van a szerelék közelében. Hozom a leszállópályát. Ott jön. Gyönyörű. Na, még ilyen sem volt. Gyönyörű tükrös. Nézzük, engedi magát. Hogy viszonyulsz te ehhez? Így mi? Össze kell szedni magam. Ó, milyen gyönyörű hal. Na, erről beszéltem. Én egyet fogtam, és a hanyadikat merítem neked. Én visszadnám nagyon szívesen, hidd el. De hát add. Ne fogd vissza magad. Hey. Jó kis pocakos tükrös. Hát még ilyen sem volt ezen a túrán. Ennek is eljött az ideje. Jó kondiba van. Irány hazafele. A triples családból csupán már csak egy tagulat hátralant, melyet még nem mutattunk be. Ez pedig a kápszirup. Természetesen ebben a kivitelben is elérhető. Ez egy nagyon sűrű, folyékony aroma, amely ott fejti ki hatását, ahol a pontyhorgászatnak szüksége van rá, az zajzaton, ahol a halakat szeretnénk megfogni. Nagyon nehéz fajsúlyú aroma, így vízbe öntve is jól látható, hogy mennyire süllyed. Mi ezzel szoktuk általában az etetésre szánt golyókat belocsolni, de jól használható főtt magvak, pelletek vagy etetésre szánt boilik ízesítésére is. Mindemellett mi erőszatettel használjuk a stick mix rudacskák ízesítésére is, hiszen olyan az anyaga neki, ami a PVA hálót nem oldja. Az eső komolyra vette a figurát, és a kapásjelzőm is. Jaj, de lassan adja a métert. Most már jég is eshetne. De akkor, hogy átszakítsa az ernyőt. Gyere, Koma, neked is jusson a jóból. Szákolhattam volna a szobába is. Olyan hosszú nyelet nem moztunk. Hosszabb nyelű háló kellett volna. Kicsit megzabosolt itt a partszélét. Én már olyan rutinosan kezelem ezt a hálót ezen a túrán. Jön. Micsoda! Azt a hatalmas halat. Na gyere, kavicsbányász! Ne, várj csak. Most! Benn vagy! Csókolom. Nagyobb nem volt? Ezt a kis hóember kombómat csípte el. Mondanám, hogy lelocsolom, de szakad az eső. Azért kicsit adjunk neki, jó? Az eső csak minket locsol. Gyönyörű példány. Nagyon szép hal. Gratulálok. Nézzük meg, közelebbről is. Mit hozott a triplex? Egy rendes tövest. Brutál. És ezért ne felejtsük el azt se, hogy egy egyesületi vízen horgászunk. Szerintem nagyon komoly halak jönnek ebbe a tóba, én nagyon szeretem ezt a tavat.
Beszorultunk ide az esti órákra a terasz alá, mert a változatosság kedvéért megint esik az eső, de a naplemente és az esti órák olyan gyönyörű horgászatot tartogattak a számunkra, hogy évtizedekig nem fogjuk ezt elfelejteni. Ugye, Tamás? Ez így van, de miatt ezeket a képsorozatokat megmutatnánk a kedves nézőknek, én úgy gondolom, hogy érdemes néhány szót ejteni magáról a csalizásról, illetve a horgászat technikájáról, stratégiájáról. A Lalival úgy gondoltuk rögtön a horgászat legelején, azt beszéltük meg, megpróbálnánk a stratégiát a szelektív nagyhal horgászatnak megfelelően kialakítani. Úgy voltunk, hogy inkább legyen kevesebb kapásunk, de ami jön, az jó hal legyen. És ez nem csak a csalizásban merül ki, hanem ez fontos a megfelelő végszerelék, illetve etetési stratégia is. Az időjárást és az évszakot figyelembe véve kézenfekvő megoldásnak tűnt volna a horgászat legelején, hogy pici csalikat használjunk, illetve ezt stickmixel vagy PVL ludacskákkal kínáljuk fel több különböző ponton. De mi úgy voltunk vele, hogy húzunk egy bátrat, és teljesen más csináltunk. Milyen messziről kiértésünk. Benn is hogy tornázott. Még azt mondják, hogy nem fárasztó sportág a horgászat. Jobban nem akarom terhelni, hogy elpattanjon az előke is. Ki tudja, hogy akadt a horog. Igen. Jobb itt még óvatosnak lenni. Picit emelem az alját, és egyből vissza. Hát kb. Úgy, mint a téged nyomkodnának a víz alá. Körülbelül úgy tiltakozik ő is. Gyere közelebb. Még egy kicsit. Nem harapunk. Oda. Jaj. Gyere bogaram, gyere. Látod, milyen rendes volt, mert a család is visszahozta. Aranyos. Gyere, be van melegítve a matrac, gyere. Ó, aranyos. Szerintem most meg lesz-e? Bezsákoltam, főnök! Azért nehezen mindig nekem jut. Ez édes teher volt, de teher. Hát, Tomikám, fantasztikus. Gratulálok. Köszönöm a segítséget. Brutál. Többször horgáztam már ezen a tavon. Fogtam szerintem sok szép halat. De ekkorát még nem. Az év egyik utolsó túráján sikerül fognom még egy 20-as pontot. Segítek egy kicsit emelni, mert hallom, hát elcsuklik a hangod. Megköszönöm. És a csontjaid is ropognak. Van baj. Hatalmas potyó. Zömök vaskos töves. Szigorú harcos volt, de azt láttátok ti is. Innen, így. Arra. Előttem van két felcsajzott előke, amelyeket használtunk ezen a túrán. Az egyik, az egy bevonatos főzött csajzó bolyu volt, egy pop-uppal összefaragva. Ugye ez önmagában elég pici csajnak tűnhetett, viszont ezt távol engedtük el a holoktól, hogy ne zavarják minket a kisebb halak. Hozzáteszem, ezt úgy gondolom, hogy a túra folyamán nem is volt igazából kisebb zavaró halunk. Egy-két ilyen 8-9 kilós hal volt, a többi az mind bőven nagyon szép kategóriába tartozott. A másik előke pedig, mind a ketten használtuk ezt a megoldást. 24-es Big Wafter csali, egy szám, távolra engedve a haloktól, és ami nagyon fontos, fluorokarbon előként felkínálva. És amit van mellette, az maga az etetésünk. Az etetőhajóba csupán ennyi került. 24 mm-es főzött boli, egészben egy néhány szám és egy pár darabot elvágtunk félbe mellé. És ne feledkezzünk meg arról, hogy a bojlikat meglocsoltuk a hozzá illő kárpsziruppal, ami egy nagyon-nagyon ragacsos felületet biztosít a bojlinak. Sokszor még az etetőhajóból is alig akart kipotyogni. Emlékszem, hogy egy fél szemet vissza is hozott néha. Igen. De ez az a lényeg ennek, hogy a fenéken, a víz legalján fejti ki hatását, és oda csalja a halakat. Így van, valóban tökéletesen működött, de most nézzük meg azokat a képsorozatokat, amiről előbb beszéltünk. Ne rohanj! Oh. Atyavilág! Ez még nem akar kifelé jönni. Két egészen különleges dolog történt egyszerre. Mintha sütne a nap, és kapásom is van. 2 napja nem láttam a napot, mondjuk halat se. Csak a hálóba. Ezt azért hozzátenném, hogy a horog végén csak nem láttál halat. Mondtam, hogy a hálóba láttam. Jó, van, hát ez kijön. Valamit megfogott. A víz alatt. Csak nem. De meglett. Szuper. Jó van. Elengedte. Ja Istenem, ilyenkor biztos van vagy 300 a vérnyomásom. Láttad? Ó Isten.
Arra gondoltam, visszaadnak egy szákolást neked, mit szólsz? Tartozó egy párra, az biztos. Lassan, de tőled lesznek. Itt köröd, mint a Hamilton. Egy folytába. Azt tudni, már most nagyon együttműködőnek tűnik egyelőre. Hey. Tomika, tudod, hogy kell megmutassam én? Ebben lehet, hogy nagyobb rutinod van. Biztos megmozdít egy 2 hektolitert maga mögött azzal a farokkal. Most. Én nem várnék tovább, jó, ha nem bánod? Tomikám. Jól csináltam? Gyönyörűen. Tanítani lehetne. Volt kitől tanulnod. Gratulálás, Fari. Köszönöm szépen. Hát szia. Hát te voltál az, aki így megszuszogósított engem? Miért küzdött? Hihetetlen volt. Többször kitört, visszahúzott nagyon sok méter zsinort. Mindig újra kellett kezdeni a fárasztást. Többször azt hittem már, hogy szákolható állapotban van, de nem. Hihetetlen erőtől duzzad. Nagyon szép példány. Na gyere gyönyörűm. Szeretnének megbízni valamivel? Szólj a haverjaidnak, hogy elállt az eső. Indulhatnak sétálni. Én meg indulhatok átöltözni. Egy 5 liter vizet a cipőmbe. Tomikám! Hallom. Van egy érdeklődő. Elég szigorú érdeklődő. Van munka, mi? De még nem esőbe! Most akartuk visszahúzni az én cuccomat, de nem lehet, látod. Siess csalizni, jó? Addig megpróbálom kihúzni. Csalizásom kész van. Szerintem addig még lesz egy kis munkám, ha minden jó megy. Tudod, a szokásos. Késő össze, ilyen jó pecát. A víz hideg. Nem mondom, hogy 10 percenként jön egy hal. Nagyon jó ütemben sikerült ráéreznünk, hogy mi tetszik a halaknak, és élvezzük ki minden pillanatát, jön a hosszú. Az egyik állításodban roppantul meg tudnak erősíteni, a víz hideg. Igen, téged előbb földicsértek. Lali, mint a téged is keresélek. Ígérem, nem én vagyok. Biztos? Tuti, nem egy biztos, hogy nem. Te figyelj már. Figyelj csak, és akkor most hogy döntsük el, ki szákol elő? Kinek? Nem tudom. Lehet kevesen vagyunk. De figyelj be, most cserétek elemet, nézd már. Talán most meggondolta magát. Biztos meglátta a túlpartot. Szerintem ott van a hattyúknál valahol. Kedves Tamás, őszintén nem sajnálom, de nem tudok most segíteni. De én nagyon szeretnék neked. Sportos, ugye? Szigorú. Igen. 50% teljesítve. Jó van, kapkodni kell a tícsre, melyítő összerakásába. Igen. Azaz. Gyere! 30%, még hátra. Most. Végtelen ponty. Ó, barátom. Ez kemény küzdelem volt. És nincs batom. A szerelékeit a parton. És ez jót jelent. Igen, ez jót. Fantasztikus. Itt van 2 hal a bölcsőbe, az év talán egyik utolsó pecáján, és szerintem a legjobb horgászatunk lesz. 2 hal súlya majd 40 kg szerintem. De simán van 40 kg. Gyönyörűek. Hát Tamás, köszönöm szépen ezt a gyönyörű horgászatot. Hát komoly, ilyet nagyon szívesen máskor is, ha tudnám előre, hogy ilyen lesz. Az idő egy kicsit elszomorodott, vele együtt már kezdtem én is, amikor csak a merítővel dolgoztam, a botokkal nem nagyon. De most nézd meg egymás után ez a 2 gyönyörű hal. Hát amit a kezembe tartok, ez valami pazar.
Ma reggelre megérkezett a jó idő, ez azt jelenti, hogy mi megyünk haza. Hát ez a horgászat már csak ilyen. Jó idő? A parton kővé fagyott minden. Hát jó reggel nem esik az első. Az nem. Ha tetszettek a filmben bemutatott termékek, javaslom, hogy bátran próbáljátok ki ti is a triplex újdonságokat, és fogjatok vele legalább akkor a halakat, mint amiket nekünk is sikerült. Ha kérdésetek van a termékekkel kapcsolatban, tegyétek föl a Haldorado YouTube csatornáján, és dobjatok a filmre egy nagy lájkot. Nekünk nem maradt sajnos hátra más dolgunk, mint hogy összepakoljuk a felszereléseinket, és elinduljunk haza.